felháborítónak tartom, hogy 2015-ben nekem kell bizonygatnom azt, hogy a Samsung S5 Mini a Magyar Telekom hálózatán a gyári beállításokkal, tehát ezek a beállítások azok a beállítások, amivel én visszakaptam a telefont, ezekhez nem nyúltam hozzá, ezekkel a beállításokkal nem működik, nem lehet visszahívni. Ezt én nem kívánom kinyomozni, mivel nincs műszerem és nincs technikám hozzá, hogy a Telekom a hibás, vagy a Samsung. A Samsung nem ismeri el a hibát, a Telekom pedig folyamatosan hárítja a hibát, és nem a probléma megoldásával foglalkozik, hanem a mutogatásával. Én a készüléket a Magyar Telekomtól vettem, ezért azt várom, hogy a Magyar Telekom oldja meg ezt a problémát, és olyan telefont adjon nekem, ami használható. Hogyha ez nem történik meg, akkor a békéltető testülethez, fogyasztóvédelemhez fogok fordulni, és kártérítési igényemet be fogom nyújtani ezzel kapcsolatban. Közben csinálunk még egy próbahívást. Félreálltam megint az út szélén. Vasutas telep utca és a Vasutas kert utca sarkán állok. De mehetek is közbe, igazából teljesen mindegy. Mellé nyomtam, vagy lenyomtam? Jó. Most ismét fel tudtak hívni. Odébb megyek egy kicsit, vannak területek, ahol sokszor szokott jelentkezni ez a hiba. Hamarosan odaérek az egyik ilyen területhez. Ez Zuglóba található a Rákospatak mentén. Közben azért fogok csinálni még egy próbahívást. Kanyarodás követően. Na jó, hívjuk ugyanazt az embert, aki az előbb hívásra került, utolsó szám újrahívásra. Kicsöng a hívott szám. Lerakom. Sikerült az újrahívás. Elgurulok arra a területre, ahol rossz szokott lenni sokszor a telefon. Felvételt direkt nem szakítom meg, ezzel is bizonyítom, hogy nincs semmi manipulálás a dologban. Felháborítónak tartom, hogy 2015-ben a jelen videó szerint a statisztikáknak a körülbelül 50-60%-ába elérhetetlen vagyok egy mobilkészüléken, a hívott számon, tehát hogyha engem hívnak, akkor azt mondja be, hogy az automata, hogy a hívott fél jelenleg nem elérhető. Pedig ez, mint látszik, ez nem igaz. Folyamatosan be van kapcsolva a készülék. Újból csinálunk egy próbahívást.
Közben Zuglóba az Öv utca, Telepes utca sarkánál járunk. Sikerült a visszahívás. Mindjárt odaérek a Rákospatakhoz. Csinálunk egy újabb próbahívást, ez a Cinkotai út, Német Próna utca sarka, ahol indítom a hívást. Várjuk, hogy a hívott ember visszahívjon engem. Úgy tűnik, most se sikerül neki, a Cinkotai és a Zoborhegy utca sarkánál vagyok. Gyakorlatilag ez a telefon egy-egy kivételtől eltekintve folyamatosan ezt csinálja, hogy nem lehet visszahívni. Samsung szerint ez nem hiba. Hallottam olyan magyarázatot, hogy ne használjak internetet, stb. Ezt én nem tudom elfogadni, mert ez egy okos telefon. Más telefonnal az én SIM-kártyám nem csinálja ezt a hibát, csak ezzel a telefonnal. Próbáltam Nokiával és Samsung S4-jel is. Közben félreálltam azért, hogy megmutassam GPS-en, hogy hol vagyunk. Rögtön láthatjuk a pozíciót. Itt vagyunk helyileg. Tovább megyünk itt Zuglóba egy kicsit. És itt elhagyom ezeket a jobbkezes utcákat, utána fogok még egy próbahívást indítani. Azt mondja, hogy Mogyoródi útra kanyarodok most rá. Rögtön rákanyarodok, csinálok egy újabb próbahívást. Leraktam a telefont, várom, hogy visszahívjanak. Mint látszik, a hiba össze-vissza jön elő, egyszer előjön, egyszer nem. Nem tudom a logikáját, nyilván a telefonnal vagy a szolgáltatóval van a probléma. Most sikerült a visszahívás. Na, megköszönöm a segítségedet, volt vagy nem tudom, sok darab rossz hívás, úgyhogy köszönöm a segítséget. Nincs mit, hajrá! Hello! Megpróbálunk egy másik számot is.
Telefon. Igen. Hello, hívlak mindjárt újra, vissza tudnál hívni? Oké, ciao. Zugló kertvárosi részében a kis utcákban kanyarodok. Ahogy előjön a hiba, akkor a GPS-szel is meg fogom mutatni, hogy merre. Visszahívjuk a legutolsó hívott számot. Hívott szám kicseng. Lássuk, vissza tud-e hívni. Ez a visszahívás sikerült. Jó, én a videót ezzel zárnám, hogy a készülék rossz, használhatatlan. Számomra ez nem elfogadható, hogy minden második hívásom csöngött ki a tesztben. Gyakorlatban van, hogy 80%-ban ilyen hívásokkal vagyok tele.